Hello, spirituális kollektíva. Sokat próbálom újra venni ezt a videót, mert nem számolom, úgyhogy megpróbálom a lényeget gyorsan elmondani. Azok az emberek, akik eltelti lényetek ellen voltak, és csak az olyan komment jött belőlük, ami egyszerűen csak azt látod, hogy ez nagyon rossz indulatú, úgy érzed, hogy semmi építő nincs ezekbe a kommentekbe, ebbe a hozzáállásba. Ők most kaptak egy nagyon nagy karmát. Egész életetekben voltak ilyen emberek, és most így mostanában kapták meg a karmájukat, iszonyatosan fáj a fejem az utóbbi 2 napban. Úgyhogy így érzem ezt a shiftet, ezt az energiaváltozást, és nektek egy nagyon jó karma, egy jó karmának az időszaka fog következni. Szóval szeretném, ha ebben az energiában lennétek ezután a videó után, hogy jó karmát érdemlek. És felírnátok egy papírra ezt, hogy jó karmát érdemlek, és hogy jó dolgokat érdemlek, és megértem, hogy boldog legyek, meg ilyen megerősítéseket. És Divine Unionok is lesznek, szóval lesznek olyan kapcsolatok, amik abszolút ilyen spirituális vezetés miatt jönnek létre, olyan barátságok, szellemi kapcsolatok, stb. És már egy ideje vártátok azt, hogy mikor jön az én köröm, mikor lesz már nekem is jó, nem tudom. És úgy tűnik, hogy most jön egy olyan időszak, amire vártatok. És ezt az üzenetet én adtam most át, és ha megtaláltad ezt a videót, akkor ez az üzenet most így rajtam keresztül, ami szerintem neked is szól, és akkor ezek a papírra, ezek a mondatok sokat segíthetnek